Ne felejts el feliratkozni a csatornánkra. Üdvözöljük a Lidl akciós újságjában! Március 13-tól kedvezmények várnak Önre. Ismerje meg a Pikok kabanosi kolbász változatait, most 33%-kal olcsóbban. Finom péksütemények várják Önt, például a pisztáciás croissant, most akciósan. Ne hagyja ki a friss zöldségek és gyümölcsök akcióit, például a jégsaláta és padlisán. Péksütemények és friss kenyerek kedvezményes áron, például a pizza fánk és kovászos vekni. Friss húsok akcióban, például csirkecomb, sertéskaraj és bőrös csülök, most olcsóbban. Finom sajtok és tejtermékek akcióban, például Leerdammer sajt és mizo joghurt. Desszertek és gyümölcsök kedvezményesen, például Kinder pingui és piros szőlő. Csokoládék és gabonapehely akcióban, például Kinder Maxi King és Nestlé Cini Minis. Vegán termékek és fűszerek akcióban, például fehérjeszelet és vegeta fűszerkeverék. Üdítőitalok és sportitalok kedvezményesen, például Gin Tonic és Vitala de Zero. Borok és rövid italok akcióban, például Mátrai cserszegi fűszeres és Captain Morgan Rum. Háztartási és kerti termékek akcióban, például sütőpapír és Parkside elektromos láncfűrész. Tavaszi virágok és kerti növények kedvezményesen, például lilium gumó és begónia. Kerti eszközök és vetőmagok akcióban, például Parkside fűnyíró és hibrid zöldségvetőmag. Kerti eszközök és virágtartók kedvezményesen, például Parkside láncfűrész és virágtartó. Mediterrán ízek akcióban, például szól, martinta halkarikák és piri-piri szósz. Spanyol ízek és desszertek kedvezményesen, például szól, martapas válogatás és flan karamell. Spanyol desszertek és hagyományos ételek akcióban, például mini churros és fahéjas tejber is.
portugál és spanyol borok kedvezményesen, például Ramadas de Portugal és Barcelona Rosado. Spanyol borok akcióban, például Barón del Cega Valdepenas és Cepa de Brellioja. Spanyol és portugál borok kedvezményesen, például Hacienda-ban is Garnacha és Cabristao. Női ruházati termékek akcióban, például női farmer jacky és hosszított mellények. Női ruházati termékek kedvezményesen, például hosszított mellények és bordázott felsők. Női ruházati termékek akcióban, például steppelt mellények és bordázott pulóverek. Női ruházati termékek kedvezményesen, például farmernadrágok és pólók. Női ruházati termékek akcióban, például blúzok és leggings. Női ruházati termékek kedvezményesen, például csipkés melltartók és szaténköntösök. Férfi ruházati termékek akcióban, például jackik és hosszú ujjú felsők. Férfi ruházati termékek kedvezményesen, például pulóverek és kargó szabadidőnadrágok. Kerti eszközök akcióban, például Parkside elektromos láncfűrész és Comfort metszőolló. Kerti eszközök és virágtartók kedvezményesen, például magaságyás és parántázókészlet. Kerti eszközök és háztartási termékek akcióban, például Parkside tisztító és LED lámpaszett. Kerti eszközök és virágtartók kedvezményesen, például virágfuttató rács és fali virágtartó. Friss halak akcióban, például lazacbisztráng és friss aranydurbincs. Friss halak és halételek kedvezményesen, például friss pontyszéletek és lazacszeletek. Friss halak akcióban, például füstölt lazac és chef Tiogo sushi. Friss halak és halételek kedvezményesen, például bőrös lazacfilészeret és fehér garnéla. Friss zöldségek és gyümölcsök akcióban, például kápia paprika és piros alma.
termékek és tejtermékek kedvezményesen, például pikok mortadella és tehéntúró. Konyhai eszközök akcióban, például Silvercrest robotgép és botmixer készlet. Konyhai eszközök és háztartási termékek kedvezményesen, például forró levegős fritőz. Konyhai eszközök akcióban, például csatos sütőforma és universális szilikon fedélkészlet. Konyhai eszközök és háztartási termékek kedvezményesen, például tárolókosár és hűtőszekrény rendszerező. Konyhai eszközök akcióban, például Tefal palacsintasütő és Silvercrest gofrisütő. Konyhai eszközök és háztartási termékek kedvezményesen, például tortaszeletelő és sütési kiegészítők. Húsvéti dekorációk akcióban, például teleszkópos húsvéti nyúl és LED-fényággal ellátott vázak. Húsvéti dekorációk kedvezményesen, például ajtódísz és dísztojások. Kerti eszközök akcióban, például Parkside akkusütve csavarozó készlet és prémium akkusütve csavarozó. Kerti eszközök és háztartási termékek kedvezményesen, például akkus racsnis csavarkócs készlet. Kerti eszközök akcióban, például Parkside Silent kompresszor és sűrített levegős tartozékkészlet. Kerti eszközök és háztartási termékek kedvezményesen, például Ultimate Speed olajszivattyú. Friss zöldségek és gyümölcsök akcióban, például piros alma és brokkoli. Húsos termékek és tejtermékek kedvezményesen, például pikok mortadella és tehéntúró. Tejtermékek akcióban, például piros trappista sajt és örlés túró desszert. Tejtermékek és húsos termékek kedvezményesen, például mélbona vaj és piros sajtudacska. Húsos termékek és tejtermékek akcióban, például pikok mortadella és tehéntúró. Ne felejts el feliratkozni a csatornánkra!